Advent második vasárnapján is megtelt a rendezvénytér Sártoraljaújhelyen. A Kossuth Lajos Művelődési Központ már közel 10 éve szervez programokat karácsonyhoz közeledve, a város sétáló utcáján annak jegyében, hogy szebbé tegyék a várakozás örömét. A bronz vasárnapi programokat a Petőfi Sándor Református Általános Iskola diákjai nyitották, majd kis karácsonyi énekek címmel hallhattak az érdeklődők zenés műsort. Szamosvölgyi Péter polgármester az adventtel kapcsolatban elmondta, hogy fontos az összetartozás, amelyet ezek az ünnepváró programok is erősítenek. A várakozás, a virasztás, az ünnepre való készülődés az adventi időszak 4 hete, és bizony most már a felénél járunk a mai nappal. Ebből meg azt a következtetés is le tudjuk vonni, hogy mindjárt karácsony van. Programokkal, gyerekek fellépésével, zenés produkciókkal és az adventtel kapcsolatos gondolatokkal készülünk minden vasárnap egy-egy felekezet papja, illetve egy felkért személy, a közismert személy, aki elmondja ezzel kapcsolatban a gondolatot, és természetesen a város adventi koszorúján meggyullad a következő fény, immár a második. Közösségformáló értelme és közösségformáló ereje van, hiszen kicsik és nagyok, fiatalok és idősek együtt lehetnek a téren, találkoznak, beszélgetnek, és talán egy kicsit, ahogy közeledünk, mindinkább láthatja a karácsonyi hangulat az embereket. Ünnepi gondolatait Kababik Edina, a Kossuth Lajos Technikum Szakképzőiskola és Gimnázium igazgatója osztotta meg az eseményen résztvevőkkel. Beszédében hangsúlyozta, hogy a második gyertya az adventi koszorún a reményt szimbolizálja, amely fontos a mai világban. Vágyakozunk az otthoni hangulatra, a karácsonyi fények hangulatára, a barátokra, a családra, a szeretetre. Az advent második gyertyagyújtásának a jelentősége a remény. És hogy miben is reménykedünk? Én, mint egy szerető családban felnőtt ember, akit a mai napig szerető család és összetartó család vesz körül, pedagógusként abban reménykedek, hogy a világon minden gyerek ugyanilyen szerető családban nőhet fel. Hiszen számtalan olyan gyerekkel találkozunk, akik csonka családokban, vagy sajnos család nélkül nőnek fel. Úgyhogy az én reményem az, hogy a világ változik, jó irányba változik, és minden gyerek ténylegesen egy olyan családban nőhet fel, ahol a karácsonyi hangulatot megünnepelhetik, és béke marad a szívükben. A második gyertyát Dezső Attila református lelkész gyújtotta meg, majd ezt követően a baráti beszélgetéseké és a családoké volt a rendezvénytér.